Halló, halló! Sziasztok, szép estét minden magyarnak, határon innen és túl. Ez itt a Bitcoin hírek szaszával. Nézzük, és akkor első, ugye bár ilyen még nem volt eddig. FOMC meeting élőben, 2022. decemberi adás. Úgyhogy nézzük is, George már elkezdte itt a sztorit, úgyhogy adok is kis hangot a háttérre, és akkor nézzük, mi minden lesz itt. Hangot vissza. És közben saját chat, sziasztok, beszéd lesz itt a mérvaró. Hát, ja, de általában ezt szokták, oda-vissza szokták ráncigálni, amit most látunk, hogy most beszakították előre pirosba, hogy utána meg mehessen fel zöldbe. Össze-vissza szokták mindig rángatni, amikor FOMC meeting van. Ja, nem ide akartam visszajönni. S&P most másik, ja, most minden esik, mi mindent beszakítottak egy csöppet, ja. Tipikus, ez a mérleg, ez a méreg nem a ciánnak, mondja itt Tibor is. Nem, most srácok, több idő marad veszegetni, az is igaz, tehát hát így is úgyis még 23-ban egész jól fogunk tudni akciós árakon, ha minden jól megy venni. Aha, 15 000-es bitcoin, jó lenne még egy pár napig, hát annak egyelőre a közelébe nem járunk, oké, hogy most beszakadt 17.800-ra vagy 900-ra, 18.300-ról, azért ez még nagyon messze van attól, hogy átüssön 15-be. Magasabb és jövő évben kitartó kamatpályát vetítettek előre, ez nem tetszik a piacnak. Aha, jó, kösz a plusz infót, igen, Lassúnak még reménykedik a pici pumpába, én is egyelőre. Szonya, jó, ezt István, szerintem várjuk meg a beszéd végét, így közben még olyan mozgások lesznek össze-vissza a beszéd közben, hogy csak na. Dávid, mostan az élő miatt meg kellett állítanom a Kripto Piaci Áttekintést, de nem is baj, én örülök, köszi, nagyon szívesen. Jó, az István már 19:59-kor elkezdték szaggatni a haja, én is ránéztem 8-kor, hogy akkor mi jött ki, és kijött, mert ja, fixen, tehát azt, ha valaki még nem tudná, akkor 0,5%-os kamatlábat emeltek, csak itt is van, hogy a 4% felment 4,5-re itt, hogy a plafonját nézzük, hogy csak fél százaléket emeltek, de ugyebár mégis elkezdték manipulálni a piacokat, meg beszaggatni. Jó, azt mondja, hogy Szabó Sándor, őszintén szólva én örülnék egy 14K-s bitcoinnak, a pozit már betettem tegnap este rá, jaj, az szép a haja, mert 13.8-nál van a következő támaszunk, úgyhogy 14, azt szerintem az teljesen jó ott körül veszegetni, hogy ha addig leszakadnánk. Görgé G, csinálom a popcornt, hajrá. Na, Zsolt, nyugi, a 15K eléggé erős támasz. A 15K is, igen, de most nem, mert 15.800-nál már visszafordult, 15-öt el se érte eddig, tehát szerintem, ha most elérni a 15-öt, úgy átszakítaná, mint az állat, és levenne vagy 13.8-ig. Na de meglátjuk, de amúgy meg nem menjen le semmi, az a lényeg. Meglátjuk majd, mi lesz. Tóth Csaba, jó estét kívánok mindenkinek! Aranyka is egy kicsit beszakadt, meg is nyitotta a short pozim. Akkor még ő is minden, hát ugyebár ugyanúgy megy minden a VilágPiacokon. Na Zsolt, mindenki meneküljön shortba! Hát azért én nem ezt szerintem egy nagybűrös átverés, de majd meglátjuk itt az elkövetkező 1 óra folyamán, mit fognak történni, ha 5 perc van még kezdésig. Csaba, CNBC-n már sok plusz infó van. Aha, jaj, kösz, igen, itt szokták. Hát nem mindegy, most nem megyek ki CNBC-re, nézzük itt élőben, mit mond JP. Görgé G, tudtátok, hogy 4,2 billió tokent elégettek a CRO-nál? Jé, nem tudtam, az tök jó hír. Mennyi van a CRO-ból? Azt mondja, hogy hát jó, Ctrl F, ezek nem fogom itt tekergetni. CRO. Aha. Hát az a 4 millió nem se semmit nyom alatba, mert 25 billió van kiadva. 25 000 millió van kiadva CRO-ból, tehát tök jó, hogy elégették, de a 25 000-ből 4 az nem olyan sok. Szia Erika. Jó, az István, longosok, kiírtva, jöhetnek a sortosok, jaj, nagyon jó, így is van, igen, úgyhogy segíthatják a sortosokat, hogyha most még valaki ilyen megijedtek rengetegen, hogy jaj, beszakad, mindenhol fél százalék, azokat most ki lehet írtani majd a másik irányban, na de igen, vagy hogy hívják, már tőkeáttéteseket nézzük, csak mert az fontos lesz itt, az benne is hagyom itt a háttérbe, hogy itt legyen, hogy írtják őket közbe. Hát olyan nagy mocorgás még nem volt most. 20-20 milla értékbe írtottak ki short meg long pozíciósokat is. Jó, azt mondja, hogy Grand Prog, urak, mindenki azt hitte, lesz ma valami? Hát van valami, aztán majd meglátjuk majd mi lesz a vége, össze-vissza cikázás, ahogy szokott lenni ilyenkor. Ádám, 18.100-on nyitottam egy shortot. Aha.
Meglátjuk, mi lesz vele. Varga Sándor, hello, nos, egy történet az Oikoszról, már eltemettük a Discordon 6-szor, azt én is néztem valamelyik híradónak a végén, láttam, hogy Oikosztál, ránéztem, de hát az érdekes az Oikosz azért. 6-szor, most meg egy hónap alatt nyomott 7x-et, de a mintből és a nem mintből se tudta még ember kivenni a pénzét, szóval igazad volt. Ja, mert az nagyon nem tetszik még mindig az Oikosz, pedig tegnap is láttam, hogy valamit írtál róla, hogy már többször beszéltek, vagy tegnap előtt, de nem tűnne, az még mindig nem tetszik egyáltalán. Az csak egy mesterséges pumpa lehetett az a 7x, de az komolytalan hosszú távon nekem is úgy tűnik. Storm, nem hiszem, hogy bármi jót mondana a Powell. Meglátja, a fél százalék az már rögtön jó lesz, aztán utána ugye már CNBC-n is össze-vissza forgatták, csavargatták. Tegnap azt mondták, hogy fél százalékot fog mondani, de még hogyha agresszívan is fog beszélni, nem számít, mert vagy csak takargatni akarja, de amúgy azért fél százalék a lényeg. Nem is ez a lényeg, hogy mit mond, hanem hogy reagál rá a piac. Csaba, ja is, persze már a borocska is ki van nyitva, ez jobb, mint a randizós Netflix nézés, csak itt akár pénzt is keresett vele az ember. Jaj, nagyon király. Jó szöveg, igaz? Szabó Sándor, végre egy kis izgalom, imádom az ilyen ármozgásokat, és sok margin és leverage trader beszopatnak, így van, így van. Rob Duran, Powell mikor szokott jót mondani? Jaj, az is jó, igen, igazad van. Ott a pont. Csaba el fogja mondani a szokásos szigort, ami vár ránk. Igen, nagy valószínűség, én is arra számítok. Stefán, most már rizikós sort, én 18-szer felett kezdtem rakosgatni apránként sorba. Most már igen, mert most már beszakították, ilyen plusz-minusz 1-2%-at szoktak oda-vissza ráncigálni, és most már vagyunk, ha innen nézem, kb. A mínusz 2%-ban már most vagyunk, most jöhetne a plusz 2%. Jaj, elkeveredtem, itt vannak a kommentek, igen. Varga Sándor, zikázák, és a robotjaim éberek. Jó belőtted ő. Bár ilyenkor kell legjobban vigyázni, össze-vissza cikázással nem tudnak a robotok mit kezdeni vele. Legalábbis tapasztalat alapján, aki egyik kollega, ő is csinált logikát robotnak, hogy akkor hogy kereskedjen ő, és tök jó, hogy hozogatta az 1%-at, meg stb. Napi szinten, meg ilyenek, tök jól el volt. Néha bukott, de többet hozott, mint amit vitt. Aztán jött egyszer egy kamatlábadat, vagy egy inflációsat, az bukta mindent, amit addig nyert, mert olyan szinten ráncigálják ilyenkor a piaci mutatókat. Overside 50 lett, aha, 50-50, igen. Az már fix. Csaba Power akkor fog jót mondani, mikor végre elmegy sunyiba, nyugdíjba. Ja, hát kb. Na igen. Na mindjárt kezdünk. Már csak az a nagy kérdés, de na jó, itt hagyom, hogy igen, a chatet is lássuk. Közben nem fogom, mert azon gondolkodok, hogy nagy képernyőbe kitegyem-e vagy se. Jó, de jó lesz ez így nekünk, szerintem meg a chatet is lehet közben nézni, a reakcióját mindenkinek. Na kezdődik! Jó, akkor most hát nem tudom azt se, hogy ugyebár, nem élő fordítás volt a jelen az oviba, úgyhogy csak utólag szoktam szinkronizálgatni, de meglátjuk, hogy bírkózok, meg vele próbálok majd mindent lefordítani azért. Így chatre nem fogok tudni figyelni, nyugodtan sztorizgassatok. Úgyhogy nézzük is, Gina már ott ül elől. Jó. És akkor, na hát már 30 van, hol késik Powell, 40 másodperce késik. Gyerünk. Ja, csak kommentáljam. Aha, hát jó, majd meglátjuk, hogy mi hogy fog. Már a kérdéseket azt mindenképp próbálom, de a kérdéseket meg a válaszokat is. Minden 100%-ban biztos, hogy nem fogom tudni leszinkronizálni telibe, de a lényegi részeket, na megjött az emberünk. Jó délután mindenkinek! Mielőtt belemennék a részletekbe, akár alá akarnám húzni, érezzük a nehézséget az inflációnak, és nagyon elköteleztük magunkat, hogy leszorítsuk az inflációt, visszavigyük. Nagyon erős lépéseket már tettünk az éven is. De még csak most fogjuk meglátni, hogy mit értek ezek az intézkedések. Az árstabilitást fel kell tartanunk, ez képezi az alapján a társadalmunknak, a 2%-os műinfláció, ugye vár. Hát igen, megint szokásos szöveget elmondja, a munkaerőpiac nem menne így, nem tudnánk mindenkit dolgoztatni 70 éves koráig, ha nem csinálnánk műinflációt folyamatosan. A folyamatos növeléseket még mindig növelni fogjuk a kamatlábat ezután is.
Ami 2%. Még el nem érjük a 2%-os mi inflációt. Keménynek kell lennünk még egy ideig. Jó, oké, majd fogok többet is mondani nem sokára. Csökkent. Az infláció, a GDP nőtt az utolsó negyedéves adat. Közepes növekedés van a költekezésekben, meg a termelésben. Kevesebb pénzt tudnak költeni az emberek, szűkösek a helyzetek, a pénzügyi. A ingatlan piacon már látni a hatásokat, hogy elszálltak az ingatlanhitelek. As shown in our summary of economic projections, the median projection for real GDP growth stands at just 0.5% this year and next, well below the median estimate of the longer run normal growth. 0,5-re számítják az vagy mi a GDP anyádat viszed el a képet. Na de nem mutattak mínuszos GDP-t, pluszos GDP-ket mutattak jövő évre, tehát akkor még nem lesz recesszió. Job gains have been robust, with employment rising by an average of 272,000 jobs per month. A munkaerőpiac erős még mindig. Although job vacancies have moved below their highs and the pace of job gains has slowed from earlier in the year. Aha, már kevesebb a betöltetlen pozíció, meg nem kapnak annyi fizetésre az emberek, de még mindig több a munkalehetőség, mint amennyien dolgozni akarnak. FOMC participants expect supply and demand conditions in the labor market to come into better balance over time, easing upward pressures on wages and prices. Na jó, munkaerőpiacot vissza akarják hozni a régi helyzetbe. Munkanélküliségi rátát mutatják itt, hogy hány százalék. Hát ez egy kb. Hasonlókat mutat. Over the 12 months ending in October, total PCE prices rose 6%. Excluding the volatile food and energy categories, 6% lett a kórinfláció most, ami tegnap kijött. In November, the 12-month change in the CPI was 7.1%, and the change in the core CPI was 6%. Igen, maginfláció 6%, sima infláció 7,1. So far for October and November show a welcome reduction in the monthly. A november meg az október meg a november is azt mutatja, hogy igen, jövünk lefelé, ahogy George is mutatja. De még több adatra van szükségünk, hogy magabiztosan csökkenthessük a kamatlábemelést, vagy hogy megfordulhassunk. Jaj, Putyin háborúja, arra fogjuk most. Putyin tolta meg az inflációt, na persze, nem a felelet nélküli pénznyomtatás. Na akkor PC inflációs adat 6%. Jaj, nagyon csökkenni fog a PC is jövő évben. Már csak 3% körül lett tervezik 2023-ba. Úgyhogy csökkenni fog mindenek a jövőre, hogy folytatják a csökkenő inflációsét, fognak felfelé menni a piacok valószínűleg jövőre. Akkor lehet recesszió se lesz. Jó, sokan mindenki kérdőívekbe, háztartások, mindenki azt mondja, hogy arra számítanak, hogy csökkenni fog az infláció hosszú távon. Amíg itt magyaráz, addig egy jó hír, hogy már hozta ki a mutatóit ezeket, amiket nem hozott az előző meetingen, már annyira féltek, hogy azt tudták, hogy milyen jó Isten lesz, meg hol fog elszállni minden. Most már megint merik mutogatni a terveiket, hogy mennyire le fogják vinni jövőre. Jó. Igen, a szegényeknek szarral a magas infláció. Tudjuk. We are highly attentive to the risks that high inflation poses to both sides of our mandate, and we are strongly committed to returning inflation to our 2%. És elkötelezettük vagyunk, hogy a 2%-os mi inflációra levigyük. Fél százalékkal emeltük a kamatlábat most. And we are continuing the process of significantly reducing the size of our balance sheet. Jaj, persze, majd csökkenteni fogják a pénzügyi mérlegüket, arra kíváncsi leszek.
Továbbá is akargatnak kamatlábat emelni még azért, de nem akarják csökkenteni még egyelőre. Financial conditions fluctuate in the short term in response to many factors, but it is important that over time they reflect az eredményei, hogy mi az eredményei itt a kamatlábemeléseknek, azt mondja most. Policy restraint that we're putting in place to return inflation to 2%. De mindegy, mindig nincs 2%-on az infláció. Ingatlan piacon már látszik, amiket csináltunk. De a többi szektorhoz még több idő kell, mire meglátjuk, hogy mit értünk el itt az eddigi kamatlábemelésekkel. The committee decided to raise interest rates by 50 basis points today, a step down from the 75 basis points. Jó, hát 0,70% helyett ma úgy döntöttünk, hogy csak fél százalékkal emeljük a kamatlábat. Így is történelmileg nagyon sokat emeltünk már az éven. As shown in the SEP, the median projection for the appropriate level of the federal funds rate is 5.1% at the end of next year. Funds rate. Point higher than projected in September. Hát itt, hogy a pénzügyi mérlege a központi banknak az hogy lesz, majd azt mutogatják itt mindenféle pöttyökkel. És hogy majd lefelé fog csökkenni 2023-tól, majd ez is csökkenni fog. Természetesen ebből semmi nem biztos, amiket én most itt mondok. A szokás a végső döntéseket majd a további adatok alapján fogjuk meghozni. Vagy a további döntéseket. Egyre jobban próbáljuk korlátozni a kínálatot, a keresletet, na igen. Megint vissza 2%-ra az inflációt. Igen, a 2%-os műinflációt el kell érni, mert akkor érjük el, hogy mindenki szolga lesz, akkor lehet hosszú távon fenntartani a munkaerőpiacnak a stabilitását. Megint szokásos szöveg, addig fogjuk növelni a kamatlábat, amíg le nem csökken az infláció 2%-ra. Vagy kinyomjam nagyba. Mert lehet, hogyha úgyse nagyon nem látom, nem nagyon jönnek, mintha most kommentek, úgyhogy kiteszem akkor nagyba. Igen, arról beszéltél, hogy a piac már kezdi érezni a lépéseiteket. Mortgage rates have come down, high yield credit spreads have come in, the economy is accelerated, and the stock market's up 6%. Is this loosening of financial conditions a problem for the Fed in its effort and its fight against inflation? And if so, do you need to do something about that, and how would you do something about that? Thank you. Amit fogtok csinálni, hogy most a piacok is nőttek 6%-ot, a ingatlan hitelek is csökkentek, meg minden egyéb, már látni hatásokat. Le akarjuk vinni 2%-ra az inflációt. But our policy actions work through financial conditions, and those in turn affect economic activity, the labor market, and inflation. So what we control is our policy moves and the communications that we make. Financial conditions both anticipate and react to our actions. I would add that our focus is not on short-term moves, but on persistent moves. Nem rövid távra, hanem stabilitásra törekszünk, hogy hosszú távon maradjon a 2% infláció. That ongoing hikes would be appropriate. And I would point you to the SEP again for our current assessment of what that peak level will be. As you will have seen, 19 people filled out the SEP this time, and csak 90 ember töltött ki valami kérdőívet. Ja, 19 töltöttük. 5% or more in the fives. So that's our best assessment today for what we think the peak rate will be.
Aha, 5%, ja igen, arra tippelgettek, egymás közt volt egy szavazásuk, 19-en összeültek, abból 17-en arra tippeltek, hogy fél százalék lesz valószínűleg a kamatlábnak a maximuma, tehát most vagyunk 4,5-en, akkor még fél százalék növelés. Hát ha januárban növelnek felet, vagy csak 0,25-öt, meg februárban és 0,25-öt, akkor az már meg is lenne. Na meglátjuk majd, de ez még semmi nem fix, de ők most 5%-nál azt mondja, hogy fentebb nem nagyon akarják vinni az összkamatlábat. Of what we think that peak rate will be based on what we know. Obviously, if the inflation data come in worse, that could move up, and it could move down. Persze, attól függ, hogy milyen inflációs adatok lesznek a jövőben, hogyha ahhoz képest fogjuk növelni vagy csökkenteni. És mondja George is, hogy alapjártan nem válaszoltam olyan kérdést, én is arra vártam percekig, hogy adjon már valami választ a kérdésre, nem. Amúgy írjátok, hogyha tegyem vissza, majd kis képernyőbe. I wonder if you would foresee that being in 25 basis point increments, 50 basis point increments, sort of how you see the speed. Ha jövőre hogy látod, lesznek ilyen negyed százalékos kamatlábemelések is? És mikor terveztek megállni a kamatlábemeléssel? Gina volt az ja, második kérdező, ja? Ahogy mondtam is, ebbe az évben már sok mindent tettünk. Láttuk, milyen erős volt az infláció, meg stabilan magas volt, úgyhogy fontos volt lépni erősen. Már 4,5%-ot emeltünk az egész év folyamán, már ott tartunk jelenleg a kamatlábbal. És nem a 0,25% vagy ilyesmi a lényeg, hanem hogy elérjünk arra a pontra, amit terveztünk, amit az előbb mondta, ezt az 5% környékét. Úgyhogy valószínűleg februárban is nőni fognak, hát az szép lenne, ha már csak 4% lenne januárban meg februárban is. De ehhez a bejövő adatoknak olyanoknak kell lenniük, hogy tudjunk csökkenteni. Tehát most sem volt elég erős a kamatlába, azért emeltünk megint rajta, persze már nem akkor a mértékben, de még azért, de mondja, hogy akkor még emeltünk, még most is emeltünk, mert még mindig nem látjuk, hogy rendben lenne minden. The strong view on the committee is that we'll need to stay there, until we're really confident that inflation. De akkor ez a lényeg, hogy az 5% körül akarnak ők majd megállni, és ott tartani egy jó ideig, amíg meg nem látják, hogy az inflációs adatokat másik oldalról, bár Bidenék meg hogy mutatják lefelé az inflációt. Az ellátási lánc azt hittük, hogy rendbe fog jönni az elmúlt évben. De még csak most kezdődött, de most már kezdjük látni, most már tényleg enyhül a nyomás az ellátási láncokon. Ingatlan piaccal kapcsolatban nagyon magas volt az infláció, az ingatlan infláció. A albérleti díjak is nagyon megnőttek. De most már csökken a lakáshiteleknek a kamata is. And that's really a function of the labor market largely. The biggest cost by far in that sector is labor, and we do see a very, very strong labor market. És a munkaerőpiac még mindig nagyon-nagyon erős. Fizetések magasak, a üresedések, sok üresedés van. És ez a PC inflációnak meg ez az 55%-át teszi ki a munkaerőpiaci adatok, és az még nagyon erős most is, úgyhogy az jó ideig lehet, hogy magasan kell tartani emiatt a kamatlábat. To get to where we want to go, and that's really why we are writing down those high rates and why we're expecting that they'll have to remain high for a time.
Tehát a jó ideig még magasan fogjuk tartani az inflációt valószínűleg. Egy kamatlábat van a valószínűséggel. Thanks for taking the question. You described GDP growth in the SEPs as moderate or modest, I believe. A GDP növekedés közepesnek írtad le. Approaching stall speed, half a percentage point is not much. You described labor market unemployment rate as representing some softening, but it's nearly a full percentage point rise, and that's well in excess of what has historically been associated with recession. Why wouldn't this be considered a recessionary projection by the Fed? Hú, de a munkaerőpiac sem valami a lényeg a kérdés, hogy miért nem tekintetek úgy, hogy recesszióba vagyunk már most is. Szerintem nem vagyunk recesszióban, mert pozitív növekedést mutattunk most ki a GDP-be az utóbbi negyed évben. Aha, mert az éveset mondja az ember, hogy most az utolsó 2,6 vagy 2,8% volt a harmadik negyed éves GDP adat, de az első két negyed éves az meg mínuszos volt, hogyha összeadunk mindent az évre vonatkozó, akkor plusz fél százalékban van csak a 2022-es év GDP szempontból. Már megint igen, munkaerőpiacot mondja, hogy nem dolgoznak annyian, mint amennyi ember dolgoztatni akarnak. But that 4.7% is still a strong labor market. If you look, you've got the reports we get from the field are that companies are very reluctant to lay people off. Other than the tech companies, which is a story unto itself, generally companies want to hold on to the workers they have because it's been very, very hard to hire. Aha, és általánosságban a cégek nem is nagyon küldik el az embereket a technológiai szektor kivételével, ugyebár a többi szektorban nem nagyon építenek le senkit, mert félnek, hogy nem tudnak visszavenni olyan jó embereket majd. The labor market can come back into balance with relatively modest increases in unemployment, we believe. None of that is guaranteed, but that is what their forecast reflects. Basically, still won't recognize we're in a recession. Tehát György is mondja, hogy még mindig nem ismeri, hogy recesszióban vagyunk. Chair Powell, I want to follow up on Gina's question. The decision to step down the pace of rate rises appears to have been socialized at your last meeting, largely before the past two CPI reports showed inflation decelerating in line with the committee's forecast this year. You just now talked about making decisions meeting by meeting. Csökkenget az infláció és... Does that mean all things equal, you would feel more comfortable probing where the terminal rate is by moving in 25 basis point increments, including beginning at your next meeting? Lehet, hogy 0,25%-okkal fogtok csak tovább menni kamatlábelés szempontjából? Hogy nagyjából igazad van, akkor lehet, hogy csak 0,25-ök jönnek majd jövőre. Aha, szerintünk is a legjobb, hogy most lelassítani egy kicsit, nem olyan nagyokat emelni a kamatlábon. Ilyen Dov is már régen volt ilyen ezék is enyhe GP. Ez a terv, most ezen gondolkoznak, ennek van értelme, azt mondják ők is, hogy csökkenteni fogják még a kamatláb emelést is. Még nem tudja jelenleg megmondani, hogy mennyi lesz majd konkrétan, de hát akkor valószínű, hogy inkább a fél százalék környékére, vagy a 4% környékére fog menni, mint hogy visszafel 3-4%-ra. Hol a mikrofon, igen, nem hallom, mit mond. Just a matter of practice, the SEP reflects any data that comes out during the meeting, and participants know that they know this, that they can make changes to their SEP during the meeting, but well in advance of the press conference, so that we're not running around. But that's not the case. It's never the case that the SEPs don't reflect. Mi az a SEP adat? Erről még nem hallottam eddig. Ez az, amiről talán 19-en szavaztak most itt a háttérben. Hi, Chair Powell, Rachel Siegel from the Washington Post. Thank you for taking our questions. I'm wondering if we could talk about the projection for the unemployment rate. Why has the Fed raised its unemployment projection? Is it because the model suggests that a higher terminal rate... Miért emelték a munkanélküliségi rátának az előrejelzéseit? Nem a munkaerőpiac erősségéhez van köze?
we've continually expected to make faster progress on inflation than we have. Tehát azt hittük, hogy hamarabb le tudjuk majd szedni az inflációt ilyen magas értékekről, de egyelőre még nem sikerült, vagy nem sikerült olyan gyorsan, mint ahogy terveztük. You see the fact that we've made less progress than expected on inflation. So that's why that goes up. And that's why unemployment goes up, because we're having to tighten policy more. És a munkanélküliség ezért fog felmenni, ezért jelezzük azt előre, hogy rosszabb lesz a munkaerőpiaci helyzet, mert hogy amíg az inflációt nem tudjuk lehozni, addig emelnünk kell a kamatlábat. És a magas kamatlábat valószínű hosszabb távon ki fogjuk tartani, amíg az inflációt le nem visszük 2%-ra. In order to get to that number, how much of that could be caused by layoffs versus vacancies trimming or changes to... Aha, mi lenne az arány, hogy igen, mert most 1,9 volt egy pár hónapja, és 1,6 van, hogy mennyi van, vagy több üres állás pozíció, mint amennyien dolgozni akarnak. Történelmet, hogyha megnézzük, than what you see written down there. But why do we think that is the case? So I'll give you a few reasons. First, just is that there's this huge overhang of vacancies, meaning that rengeteg üres álláspozíció van. And we're hearing from many companies that they don't want to lay people off. Sok cég nem akar leépíteni embereket. It's been so hard. I mean, I think it feels like we have a structural labor shortage out there where there, you know, 4 million fewer rendszer szintű munkaerőhiány van most jelenleg. in the workforce available to work than there's demand for workforce. So the fact that there's a strong labor market, you know, means that companies will hold on to workers, and it means that it may take longer, but it also means that the costs in unemployment may be less. Again, that we're going to find out empirically, but I think that's a reasonably possible outcome, and you do hear, you know, many labor economists believe that it is. So we'll see though. Szóval hát egyelőre azt hisszük, hogy igen, hogy majd ez, ahogy magasan tartjuk a kamatlábat, majd akkor a munkaerőpiac ki fog egyenlítődni, és akkor többen fognak dolgozni, meg kevesebb lesz az üresedés. Does that not then suggest that the policy rate currently forecasted for next year should actually be higher than the 5.1 medium estimate penciled in? Mehet-e vajon a kamatláb majd 5,1%-nál magasabbra jövő évben? A vállalatok nagyon erősek manapság. Restrictive policy to slow economic activity and soften the labor market and bring inflation down through those channels. Jó, inflációt el akarják érni a 2%-at, és akkor erre felhozogatják itt a kamatláb emeléseket, megint ugyanazt magyarázza. Vagy hát, ha lehet, hogy a munkaerőpiac az is csökkenni fog közben. Hi, Victoria Guida with Politico. I wanted to make sure I understand specifically what's going on in the SCP, because you all expect rates to go higher, but you're also more pessimistic about what inflation is going to look like next year. And I was just wondering, you know, given that kamatlábat is akartak emelni, de pessimistán álltak az inflációhoz is jövőre. Primarily because of wage growth, that you expect wage growth to be sort of... Ez azért van, mert hogy több fizetést kapnak az emberek? Azt akarjátok megállítani, hogy ne kapjanak már több fizetést? Ez is belejátszik. Igen, több mint 1%-ot fog csökkenni majd jövőre az infláció. Azzal számolunk. I don't think the policy is having any less effect. It's just starting from a higher level at the end of 2022. So we're getting down. I believe the median is 3.5%. That's a pretty significant drop in inflation. Még akár 3,5% is csökkenhet az infláció. From the goods sector clearly. By the middle of next year, we should begin to see lower inflation from the housing services sector. No. Új! And then, you know, the big question is how much will you see from the largest, the 55%. Az ingatlanpiac nem fog már jövőre akkorát nőni. Sector, and you know that's where you need to see. We believe you need to see a better balancing of supply and demand in the labor market, so that you have. Munkaerőpiacon az egyensúlyt meg kell találni. Még mindig nem válaszolt. We just want them to be at a level that's consistent with 2% inflation. Aha, ma magasabb fizetésemeléseket mi is azt akarunk, persze a múltkori meetingen elmondta, hogy pont nem azt akarnak, de most azt tudja, hogy azt akarnak, de a lényeg nekik, hogy 2%-os inflációt elérjék. Hát az USA központi bankja csak erre van kitalálva.
Hi, Chair Powell. Neil Irwin with Axios. Some of your colleagues have been pretty explicit that they can't imagine rate cuts happening in 2023. That's certainly not implied by the SEP. The futures markets have priced in some easing in the back half of next year. Csökkenést, meg kamatláb csökkentést is jósoltak már előre, jövőre. Te hogy látod, mi lesz ez? Our focus right now is really on moving our policy stance to one that is restrictive enough to assure a return of inflation to our 2%. Tudtam már előre, hogy ezt fogja mondani. A célunk az, hogy a 2%-os inflációt elérjük. We'll have to maintain a restrictive stance of policy for some time. És lehet, hogy keménynek kell lennünk majd egy ideig, el kell érnünk a 2%-ot. I guess I would say it this way. I wouldn't see us considering rate cuts until the committee is confident that inflation is moving down to 2%. Addig azért nem csökkenteném konkrétan a kamatlábat, amíg az egész tanács nem ért ezzel egyet. In the SEP for 2023. That's what he says. We'll see how the economy is. Steve Matthews with Bloomberg. Let me ask you about China. In the last few weeks, China has abandoned its Aha, Kína zero Covid-on? policy. Aha, ennyit tettél Kína a zero Covid-on? I'm wondering if you see that as disinflationary because you're seeing supply chains improve, or inflationary because Deflációs, mert fejlődnek az ellátási láncok, vagy inflációs, outlook for growth and for commodities prices. mert hogy növekedést hoz az alapanyag árakba. Igazad van, ez a kettő, ez pont ellenirányba mozog. Nagyon nehéz megmondani. De azt mondja, hogy nem sok hatással lesz USA-ra bármi is, ami Kínában történik, hát az hülyeség. De Kína igen, nagyon kritikus gyártóország, vagy termelési szempontból. China faces a reopening. They've backed away from their COVID restriction policies. There could be very significant increases in COVID, and we'll just have to see. It's a risky situation. Jaj! Ha nyitna Kína, akkor nagyon rizikós lenne Covid szempontból, hagyjuk már, hát az USA-ban már nem foglalkozik senki a Covid-dal. Nem tudja még ő se, hogy ez a kettő, ez, hogy mit fog mocorogni. Tegnapi inflációs riporttal kapcsolatban most már azt látod, hogy már irányítás alatt van az infláció? Vagy még mindig spirálisan gyűrűzni fog majd felfelé? We have some remaining data to get in November, but they clearly do show a welcome reduction in the monthly pace of price. Nagyon üdvözöljük, tényleg úgy néz ki az októberi vagy novemberi adatok alapján csökken az infláció. De több adat kell, hogy végig eldönthessük, hogy tényleg csökken-e az infláció. This report is very much in line with what we've been expecting and hoping for. And what it does is it provides greater confidence. Olyan adatok jöttek, amire mi is számítottunk, egyre magabiztosabbak vagyunk. Forecasting significant declines in overall inflation and core inflation in the coming year. És 2023-ra már mi is komolyabb csökkenést várunk, vagy jósoltunk előre az inflációval kapcsolatban. In terms of the pieces, we have been expecting goods inflation to come down as supply chain pressures eased. That's happening now. Ellátási láncok már jobb helyzetben vannak, a termékeknek az árai csökkentek. As long as new housing leases show declining inflation, that will show up in the measure around the middle of next year. Ingatlanpiac majd kb. Jövő év közepére fogja elérni, akkor lehet majd rendesen látni rajta, hogy akkor mennyire hatott itt a kamatlábemelés. You do see some beginning signs there, but ultimately that's the big, that more than half, as I mentioned, of PCE index. Ja. And de a munkaerőpiac képezi, ahogy mondtam is, 55%-át, több mint a felét a PCE adatoknak. And wages. If you look at wages, look at the average hourly earnings number we got with the hogyha megnézzük a fizetéseket, az órabéreket, payrolls report, you don't really see much progress in terms of our average hourly earnings
coming down. Now Akkor nem csökkennek az órabérek. Neki nem tetszik, ő azt akarja, hogy csökkenjenek az órabérek ilyen infláció mellett. Szeretnénk, ha normális szintre csökkennének a fizetések. Hát most se tud az ember még a mostaniból se megvenni annyi kenyeret, mint tavaly, hát hova csökkenteni még, atya úristen. Excuse me, Michael McKee from Bloomberg Radio and Television. There's a little bit of a disconnect between the optimistic view you just expressed about the economy and the changes that you've made in the SEP. And I'm wondering if you're reacting to the fact that the markets have loosened financial conditions, or if you feel the Fed may be a little bit behind on inflation, whether the recent disinflation we're seeing is transitory or not. And how this affects the idea of a soft landing if you're projecting just 0.5% growth for this year. Csak jött a lényeg, könnyű földetérésre számít azt, hogy csak ilyen 0,5%-kal emelitek már kamatlábat. Szerintünk már egész jó magas sem emeltük a kamatlábat. Teszi a dolgát. I mean, it boils down to how long do we think this process is going to take, and of course we welcome these semmi. Attól függ, hogy ez meddig fog tartani. They're very welcome, but I think we're realistic about the broader project. Tetszenek ezek az inflációs jelentések nekünk is, de összességében hosszú távon nagyba akarunk nézni mindent. Goods prices coming down, we understand what will happen with housing services, but the big story will really be the rest of it, and there's not much progress there, and that's going to take some time. De összességében a nagy történethez még idő kell, hát a 2%-os inflációhoz. Tehát egy jó ideig magasan fogják tartani a kamatlábat. Tök jók ezek a havi csökkenő inflációs adatok, de az éves maginfláció még mindig 6% egyébként. A 2% a célunk, ugyebár. A soft landing... Finom földetérés lehet, nem mondanám, hogy ne lehetne. Aha. Tehát, hogyha tartják majd itt ilyen 5% környékén a kamatlábat, és amellé még emelkedne az infláció még akkor is, akkor ott már zűrös lenne a leszállás, ott már szarba lennének, de hogyha tartják az 5%-os kamatlábat, és közben az inflációs adatok meg csökkennek, akkor ennyi, akkor elkumantják, majd akkor azt mondják, hogy nem lesz recesszió, minden rendben van, az kész. Akkor mindenki nyugodjon meg, hogy 20-30%-át elvesztette a fizetési vásárlóértékének, az ennyi, ezt már csak én tettem hozzá. Less of an increase in unemployment than would be expected given the historical record. Hi, Chairman Powell. Brian Chung, NBC News. You warned Americans of pain earlier this year as the Fed hikes rates, but with the Fed now expected to raise rates higher than you thought when you first said that, just wondering where we are in that pain, how would you describe that to Americans if the projections on unemployment mennyire vannak már rossz helyzetben az amerikai lakosok itt a kamatlábemelések hatására, hogy látod? The largest amount of pain, the worst pain would come from a failure to raise rates high enough and from us allowing inflation to become entrenched in the economy so that a legrosszabb az lenne, ha hagynánk elszállni az inflációt. The economy would be very high in terms of unemployment, meaning very high unemployment for extended periods of time, the kind of thing that akkor hosszú távú munkanélküliség lenne. Really got out of control, and the Fed didn't respond aggressively enough or soon enough in a prior episode. És bevallotta, hogy nem léptek időben sokáig, ezért mondták, hogy ideiglenes infláció, ideiglenes. What we're doing now is, it's raising interest rates for people, and so people are paying higher rates on mortgages and that kind of thing. Most növeljük a kamatlábat, tehát and I wish there were a completely painless way. Tehát tök jó lenne, ha lenne fájdalommentes módja, hogy akkor nem nőnének az ingatlanhitelek se, de nincs fájdalommentes módja, úgyhogy szivatják a népet.
markets are pretty confident, it seems to me, that we will get inflation under control. És a piacok eléggé bizakodnak abba, hogy sikerül megfékeznünk az inflációt, meg kordába tartanunk. Thank you, Mr. Chair. Grady Trimble with Fox Business. You've reiterated today, and the committee has reiterated its commitment to that 2% inflation. Elismételtétek, hát ma mindenkor 20-szor elismétlik a 2%-os inflációt. Ó, még a 2%-os standard műinfláción is akarnak-e változtatni? Gondoltak-e már rá, hogy felviszik 3-ra, vagy valami? Nem gondolkoznak ilyenben? Hát nem, hát a 2% is csak műinfláció. Az is egy fassága úgy, bocs, ja. Nem, hát már így is, hát már a 2% az még nem tűnik fel az embereknek, nem akarnak ők standard 5% inflációt, mert akkor a valóságos 10-20% lenne, ezt már csak én teszem hozzá. Az feltűnik az embereknek, ahogy most is úgy, hogy ők nem akarják, mert akkor a végén rájönnek, hogy miről szól az egész rendszer. Tehát ők 2%-ot akarnak, 2%-os műinflációt mindig. 2%-os pénzrontást. Thank you, Chairman Powell. Nicole Goodkind, CNN Business. As you monitor wage growth and unemployment data, I wonder if you're paying close attention to a sector or even income level. Like, how do you factor potential exacerbations of inequality into your risk calculations, especially given the K-shaped recovery of 2020? Fú, hát ebben nem sosem. Speciálisan néznek-e valami külön területet? I would go back to the labor market that we had in 18-19-20-as munkaerőpiacot hoznám most fel, akkor az órabérek nagyon nőttek, mert akkor a munkaerőpiac ott szűkösebb volt, nem volt ennyire eleresztve most. Nem volt olyan nyitott munkalehetőség. Tök jó lenne, ha ide vissza tudnánk térni. Nagyon jó lenne, hogy hosszú távon stabil maradna a munkaerőpiac, 2%-os infláció, mindenkit dolgoztathatnánk, az lenne a legjobb. Rövid távon majd emeljük a kamatlábat, de hosszú távon nem tudjuk mi van. It really set up our economy for several decades of prosperity. So price stability is something that really pays dividends for the benefit of the economy and the people in it. Az árstabilitás, a 2%-os műinflációs hosszú távon mindenki jó jár, a nép olyan jó jár, hogy minden évben elrontják 2%-kal a pénzét, hogy nagyon jó jár. Mindenki jó jár vele, tehát egyetem, hogy csak a gazdagok járnak jó vele, a szegények meg azt tudják, mi megy a háttérbe. We do, yes, we absolutely do. We look at, it's a regular practice to talk about unemployment rates by different groups, including racial groups. Jó, és akkor igen, hogy milyen, tök mindegy, rasszú vagy színű az ember, azt is figyelembe szoktuk venni. Hi, Nancy Marshall-Genzer with Marketplace. What would you do if the economy slows so much that we enter a recession? Mit tennétek, ha annyira lecsökken, legyengülne a gazdaság, a recesszióba esnénk át? Olyan stagfláció lenne. Nehéz ilyen feltételezett helyzetekről beszélgetni. Ó, de az ultimate válasz, az mindenre az ultimate válasz. 2%-os műinfláció, mindenki dolgozzon, ennyi. Ezt tudja mindenre mondani. Nagyon-nagyon erős a munkaerőpiac. És az infláción sokat bukunk. Az inflációt le fogjuk vinni 2%-ra, azon dolgozunk. Ugyanazt szokta elmondani minden ilyen fontos meetingben 28 000-szer. Infláció az első, azt kell levinni. Természetesen Természetesen tudjuk, már George is mondja. After he
Thank you, Chairman Powell. Greg Robb from Market Watch. You spoke a little bit ago. You said that the U.S. looks like we have a structural labor shortage in the economy. Could you? Rendszer szintű munkaerő hiány van az USA-ban, tudnál erről még kicsit tovább beszélni? Are you talking about getting Congress action on increasing like legal immigration? Például a migránsokat megengednétek, hogy több legyen a munkás? Hogy jött ez a kérdés, kérdéses? Kíváncsi vagyok, mit hoz ki ebből. 4 millió ember kéne még a munkaerőpiacra, de nincs. Az izgalmatlan magas fizetések és a nagyon erős munkaerőpiac ellenére sincs még kéne 4 millió ember. A munkaerőpiac 3,5 millió emberrel kevesebb dolgozok, mint a Covid előtt. More than it is, and that it can there are easy lots of easy ways to get to bigger numbers than that if you go back a few more years. So why is that? Part of it is just accelerated retirements. People dropped out and aren't coming back at a higher rate than expected. Jó, sokan mentek nyugdíjba, az is az egyik oka. Kb. fél millió nyugdíjba mentél, kb. Annyit tesz ki ebből. A másik rész, hogy a migráció alacsony volt, kevés volt a migráns. If you ask businesses, pretty much everybody you talk to says there aren't enough people. We need more people. So I tried to identify that in a speech I gave a month ago, but meg a Covidra, meg ilyenekre fogja, a George is mondja, fogd rá, hogy meghaltak az emberek a Covidba, azért nincs elég munkás, meg ilyenekre. Jaj. George is mondja, hogy talán ez volt a legrosszabb válasz, amit valaha mondott Jerome Powell. You say you expect growth of just 0.5% next year, given that you've said the process of raising rates. Aha, kamatlábat csak 0,5%-kal emelnétek jövőre, azt mondtad. Have you had discussions within the committee and addressed how long and or how deep of a recession you would be willing to accept? Milyen hosszú vagy milyen mély recessziót fogadnátok el? Beszéltetek erről? We make our forecasts and we publish them quarterly. Csináljuk itt a előrelátásainkat. Több embernek kéne dolgozni, inflációnak le kéne jönni. Jó, nagyon nem tudjuk, mit akar mondani. Nem beszélgettünk, hogy ilyen recesszió vagy olyan recesszió. Alternatív, szimulált helyzeteket megnézegetünk, megvizsgálgatunk, de ennyi. De ezt nem kérdeztük meg magunktól, erről nem szoktunk beszélgetni, hogy milyen meg hogy lesz a recesszió, ha lesz. De hát, hogyha így csökkentik az inflációs adat a jövőre, akkor úgyse lesz recesszió. I wanted to ask about the SCP again. If you're reaching rates around 5% in the first half of next year and inflation starts to decline materially, ha eléritek az 5%-os kamatlábat és az infláció elkezd csökkenni, mi volt a kérdés? Lehet, hogy lemaradtam. Jó, tehát a szokásos. Addig nem fogunk csökkenteni a kamatlábon, még ha kicsit is, de növelni fogunk rajta, csak akkor fogunk csökkenteni, hogyha már tényleg tisztán mindenki megnyugodott, és úgy látjuk, hogy az infláció most már tényleg csökken stabilan hosszú távon. For cutting rates, I think in the event it'll be a question of do we actually feel confident that inflation is coming down in a sustained way. Thank you very much. Oh, vége van. Na jó, még akkor George-nak egy-két kommentjét várjuk meg, hogy ő mit? Ki kérdezte a legjobb? Hát ezt nem tudom, mindegy, nyomjunk egyet Ginára.
Ja, a bitcoin tényleg mit csinál? Jó, hát akkor igen, 17.9-en van. Jó. Hoppá. Okay, so the main thing that Powell referred to this time around is this SCP. Az SCP-ről igen sokat beszélt ma. It's just a poll. Ez csak egy szavazás, hogy igen, hogy 19 ember szavaz. Ilyen központi banki kormányzók, meg ilyesmik. Ja, hogy már rengeteget mondták ezt az SCP-t. De sokan nem figyeltek arra, hogy a PC infláció az kb. A felére fog csökkenni jövőre, azt tervezik. És talán 3 vagy 3,5%-at mondott, ha jól emlékszek, hogy akkor annyira fog leesni a Core PC a mostani 5-ről. Aztán 2024, 25-ben még lentebb. De ha ezt mutatja, hogy már jövőre ekkorát fog csökkenni a PC infláció, az egy hatalmas dolog. Na igen. Ez első. Nem tudom, ezt mennyien figyeltétek. Ja, hát folyamatosan azt mondta végig, hogy csökkenni fog jövőre az infláció. Felére fogják csökkenteni kb. Jövőre. A második dolog. 3 dolog alapján, amit mondott, hogy hogyan mérik az inflációt. A termékeknek az árával. Ez jön lefelé. Az ellátási láncok egyre jobb állapotban vannak. Ja, második lakáshitelek, ingatlan hitelek csökkengetnek már. Ingatlan piac lassulgat le, 3-ból 2 már csökken. A harmadik a legnehezebb megoldani. Igen, több embert, több szolgált akar látni Powell, hogy többen dolgozzanak. Na ezt lesz a legnehezebb elérni, George azt mondja. A fizetések még mindig magasak. Az munkaerőpiac erős. Az emberekből eltűntek, vagy nem dolgoznak annyian, mint 3 éve. De ez az, hogy miért akarnád, hogy az emberek elveszítsék a munkájukat, miért akarnád meggyengíteni a munkaerőpiacot még jobban? Nem igazán ez kéne. Szerintem igen, ahogy mondja, hogy inflációnak le kell jönni, de amit valójában mond, George túl mögé gondolja, vagy nem tudom, lehet, hogy igaz. Hogyha a munkaerőpiacot tényleg meg akarja törni, hogy kevesebb legyen a fizetés, meg ne legyen annyi nyitott munka, álláspozíció, akkor az összetörheti a gazdaságot. Szóval recesszióban vagyunk. És a cégek meg nem nagyon küldenek el embereket, jó, a technológiai cégek elküldtek, de már más cégek nem igazán nem is mernek elküldeni most embereket. És hát most kb. A legrosszabbat elmondta Georgia, hogy mi lehetne a legrosszabb, és erről nem is nagyon akart JP beszélni, hogy mi lenne, ha ennyire összetörnék a munkaerőpiacot. That you don't need to see unemployment go up. But that's like, it seems like he's really a stickler to that. He wants to see unemployment go up. I think the S&P... A munkanélküliséget mindenképp növelni akarja egyelőre, úgy tűnik. He was saying, oh, that's still good. But that's a significant jump, right? That's a significant jump from where we are right now. So, again, I guess that's the only thing I really disagree with. Ez egyetlen dolog, amivel nem értek egyet, most itt jelenleg. But I guess we'll see. De majd meglátjuk. De a jó hír, hogyha későn kapcsolódtatok, ja, hogy 0,5%-os lett a kamat lábemelés. És a legközelebb igen.
Lehet, hogy csak 0,25%-ot fognak már januárba emelni. Mert hogy nem akarják azt sem, mert csak késve látják ugyebár, hogy mit értek el a gazdaságba, csak késve jönnek az adatok hónapos csúszásokkal, hogy mi az eredménye a kamatlábemeléseknek, amiket pár hónappal ezelőtt hajtottak végre. Úgyhogy most már lehet, hogy igen, le fogják állítani itt 5% környékén összességben, még egy fél százalékot rádobnak, aztán várnak és meglátják, hogy mi lesz. Szóval januárban lehet, hogy csak lehet, nem nagy lehet, de lehet, hogy csak 4%-os lesz a kamatlábemelés. That's actually a pretty good idea. That's a pretty good idea. But anyways, the last thing that I really disagree with. Akárhogy is az utolsó dolog, amivel nagyon nem értek egyet. Hogy a Covid-ra próbálja kenni a dolgokat, meg ilyenek. Hát meg Putyinra, meg mindenre. De nem a pénzrontásra, ugyebár. Tehát George is mondja, hogy miben jó Istenről beszélsz. Még hogy attól nő az infláció. Hát ő is azt mondja, hogy szerinte ez a titok itt a háttérben, hogy így próbálják takargatni meg álcázni, hogy a kormány nyomtatott ennyi papírpénzt, ami ekkora inflációt csinált, hogy másra fogják. Még a megbeszélésnek, a bitcoin még mindig magasabban van, mint ahol tegnap volt. De vissza is jöttek, hát. Utolsó pár megbeszélésen. Ugyanez a meeting előtt, meg közben se nagyon tudta a piac, hogy mi a helyzet, és utána meg elkezdett nőni. Ugyanezt akartam én is mondani, csak mondom, megvárom még mit mond George. Hogy szerintem is ma még besortolták, meg minden ijeszgetik az embereket, de úgyis meg fog indulni minden pozitív, minden rózsás, amit mondott, annak a nagy része is. Most egyelőre középtávon rohadt jók vagyunk, nem is csak hetekben, nem csak december végére, de még jövő év elejére is egyelőre. Jó, igen, csak az üzenetet akarta erősíteni, hogy komolyan vegyék az emberek, hogy ők is komolyan veszik az inflációt, hogy le akarják hozni, ennyi. Vagy igen, hogy most még nem az az üzenet, hogy jó, már minden rendben van, már megállt az infláció, már csökkentjük a kamatlábat, ezt nem merik még kimondani, úgyhogy ennyi. Szóval jól tartott. Jó. Na akkor ennyi volt George-nál. Jó, és akkor a szavazás vége az lett, hogy akkor igen, Ginának a kérdése volt a jobb, azt mondták, oké, itt a szavazás volt George-nál is. Na jó, jön majd még este, ugyebár hajnal 3-kor, vagy mikor szokta itt magyar idő szerint következő adással jönni. Jó, akkor ennyi volt George-nál, és akkor zárom én is mára, akkor megvolt az első, megtört a jég. FOMC meeting élőben 2022. december, akkor folytatja. Ja, várjunk csak egy kérdést már most gyorsan még itt a vége előtt, azt fel is írom holnapra, hogy a többi FOMC meetinget is élőben hozzam-e ezek után. Jó? Na, hogy így nem csinálja azért kérdezőset. Jó, és akkor ezt holnap felteszem majd a híradónak az elején kérdésnek. Na, zárásnak meg nézzétek meg Bödősnek a litánia metal, hát ezzel is szétrögtem magam, ez nagyon kemény volt. Jó, és akkor mit akartam? Igen, ez itt, háttérbe a kommentek. Halli mindenki. Aha, akkor úgy érzem, hogy megvan az első válasz, hogy igen, legyen mindig élő. Most meg mondjuk igen, aha, jó. Azért felteszem majd gyorsan holnap kérdésnek, hogy azért mások is tudjanak szavazgatni. De jó, akkor így lesz, akkor hozom mindig élő. Bár kb. Így fogom tudni, majd a lényeget próbálom mindig hozni, persze minden egyes szót nem tudok leszinkronizálni. Jó, hogy pucban legyen élőben a fontos meeting. Jó. Na akkor legközelebb is folytköv így. Senki ne jegyen meg itt a szakítástól, jövő ja, hol tartunk a héten? Közepén vagyunk szerdán. Holnap után ez még nyugodtan fog felfelé menni, meg a jövő héten is itt egész év végén, csak ma még egy nagy rémhír éjezgetést csináltak itt, piaci manipulációt. Ez már lentebben szerintem nem fog menni. Na jó. A Bitcoin $17,840, legyen ennyi mára, kösz szépen, hogy meghallgattatok, holnap ismét jövök a friss hírekkel, addig is további szép estét mindenkinek, sziasztok!